Jó, kívánál! Kapul a Domi! Figyelj oda! Bravo, Raúl! Bravo! Bravo, Mark! Bravo, Mark! Keres embert! Gyere hátrébb! Figyelj meg! Egyet megtaláltunk, ez volt a bukor. Jóktál volt? Várj, ha becélzik. Között szervadó basszál. Látom. Temi, föl legyél, indulod! Figyelj, mert nagyon dob!
Miért? Összeszalad. Szerintem nem volt is. Mind a kettő labdára ment egyébként. Az ellenfélek most csinálta volna meg ezért. Nem is ideges. Tomi! Szöglet! Szöglet! Igen, Úgy, hogy a Sebi érte el a labdát, az önbés szerint. Láttál, hogy Sebi jutott el a labdát? Az is segíts neki! Hallod? Zoli, fix, hogy az lesz a Szöglet nem lehet! Szöglet nem lehet! A pipa játszik el a labdát! Azt a kurva élet! A Sebi belejött azt is. Annyit érted? Nem tudom, azt Á, faszomba, bazd meg. Gyere, Raúl! Közepe Kállai jobbra! Kettő van! Gyere mögé, Juhász! Jövök, jövök! Gyerünk, Robi! Nekem is hozzátok az öltözőt. Ne kapkodj, ne kapkodj! Várj, fönn! Maradj fönn! Köszi, Bordó! Pont. El fog indulni Kállai! Milyen? Spori, hol? Raúl, menj be a 11-esig! Spori! Köszönjük szépen! Hey! Kifele! Tovább! Elhaj! Ott maradt Ácsi! Még egy, Jári, még egy! Ott jön! Kifele vágott majd! Doki, álljunk inkább föl és várjunk egy kicsit, ne kapkodjuk el! Föl se értek a Robiék! Megújítja más fogad!
az! Ott a Panki. Már maradj belül! Veszol az egyiket! Vidának az anyukája sem. Gyere be! Gyere belül, gyere, 16-os húzza, gyere be! Gabika, robbanjál! Bravo, semmi! Robi! Dobásoktál! Menj be mögé még! Menj be, nagyobb dob! Menj be mögé 5 méterre! Nem vagy, ne törődj vele, menj be! Gares meg húzzon be elé! Gares, mert kettő, nem oda kettő sprinttel a vagy gyere be, az akkor a Mati megy ki balra. Nem, ott a szélén az ötő. Nézzétek, a kettő, Hello, kipattanóra! Máté, jó vagy. Nem kell, Máté. Előre vegyük át, előre! Hogy meg tudja csúsztani, meg a mondás előtt! Paul! Nyugalom! Minden meg lesz büntetve, ami kézzel megy, uraim! Ide is, oda is! Ott is megvolt, itt is meg! Nem kell már, nem kell! Föl! Azt szedjük össze! Basz meg! Na! Basz meg! Gares, tiéd! Tovább!
Garesz! Kicsit legyél határozottabb, jó? Meg fogsz itt sérülni, ha én finoman akarod. Ki a körje a szósba, elsernyőzni. Gyerünk, Alex! Közelebb, Bári, meg! Jobbról jön! Gyere már! Szokszol! Bravo, Andris! Ez az már, ez az! Állj meg, Juhász! Jó, tovább! Juhász, tovább! Belül legyél meg! Kemény! Mit kell dobni? Forint, tudunk várni egy picit, amíg cipőt cserél? Bocsánat, vagy számoljuk vele. Hé, kipattanó, 16-nál figyelj egy átlép! Raúl! Robi, állj meg, Robi! Miért nem érünk oda, Robi? Hát ezt kérem! Maradj! Ilyen kis! Robi! Azt kérem, a rövidre érjünk oda! Nem, a rövidre menjél! Hát ezt mondtam! Hát oda meg a kapus el is befejelem! Oda meg! Hát az meg, hát nem ezt beszélt? Nem ér. Hát az meg! Nem is ér. Oda jött a szövet. Nem vagyok kapus, én is fel. Jönnek ketten. Gyere itt, te meg! Tedd át! Jön! Jön, Ári! Gabi, jó! Jön!
Márk, ne gyere vissza! Nem jössz vissza, bazd meg, ezt kérem! Folyamatosan fönn! Faszomnak jön vissza, bazd meg! Keresztbe menjél ott! Gyere kijebb! Nyugi, nyugi, kapusra nem mész! Maradj stabil a Márk belül! Megyek kire kapja! Figyelj oda! Matyi, kettőzzük! Matyi, hosszabban! Húsz ki jobban! Menjen vissza! Haza! Nem! Kurva életbe! Bravo, Panki! Bravo, Borgó, játékot, játék! Nyugi, Ne kapkodd el! Úgy jobb azért, nézd vele, próbáld meg laposan! Márk, most gyere egy kicsit, mert a Domi fölragad! Figyelj! Bravo! Bravo, Alek! Bravo, Alek! Hát te egyre húzzad bele egyet! Támad! Kell! Jobbról jön! Finomabban, nem vagy. Máté, egyre húzza bele egyet! Matyi, te is hosszabban! Ne kicsibe gondolkodj! Gyere el vele, gyere el vele! Bravo, Panki! Gyönyörű már! Középen! Várjál, még most, várjál! Gyere meg ki! Legyen munkás, gyerekek, eloltam! Ki a második, Márkérhez kapu elé. Támad, Árcsi! Told ki! Gyerünk meg, Juhász! Bravo, Bordó! Te még határozottabban! Elasztutó! Megy az azt! Bravo, Tudó! Támad viszont! Bordó, bal oldalon marad! Lefele, gyerek! Demi! Ne, Demi! Domi! Ilyen könnyen ne veszítsük labdát! Legyen meg az a tűz! Olyan finoman akar mindent, és olyan könnyű labdavesztései vannak, hogy nem jött. Domi, tessék! Nem, nem, nem! Majd ha jár edzésre! Árcsi! Árcsi!
Nem itt próbálgatjuk azt, majd edzésen. Fordulj meg! Gyere Raúl, gyere! Bravo Raúl, ennyi! Robi! Tiéd, Robi, tiéd! Bravo, Bobby! Jó! Nem baj, Tutó! Nem baj, szép volt! Bravo, Tutó! Gyere vissza! Támad, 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 közelebb! Játék úgy! Gyere Raúl, gyere, gyere! Bravo, Alex! Gyere, Panki be, gyere, Panki be! Nagyon top! Figyelj, mert nagyon dob, Robi, lóg be! Beljebb fogja dobni! Ezt mondom, hogy a Robit nem dobhatják. Robi, ilyenkor azt cseréld le, menjél be, mert nagyot dob. Nem, téged nem dobhat át. Te mi indulsz? Még korai! És mész ki! Mész ki, Robi! Doki! Hátrálj! Doki, vissza Raúlra! Játék! Faszom, milyen hülye. Doki! Nincs ilyen, bazd meg, oda-vissza passzolom! Ide hozhatjuk be, itt volt az első. Elég próbáltunk valaki jól. 8-as hátráljon! Hátrálj már, hátrálj! Valkész, Dok! Még hátrálj már! Doki! Innen van rugás és elmész a pirosról előre! Doki, az nem baj, a visszapasszol, előre ne legyen! Oké? Okay? Máté, annál összemarad egy kicsit Máté.
már, gyere föl, Márk! Boki onnan visszafele, gyere! Megállt, hátra, Raumát! Fordulj le! Oda, menjél! Mi dobunk? Egyre jobban, mélyebben is. Miért szapatjuk magunkat, gyerekek? A szopotás, semmi! Háttól van a mezőnynek! Semmi, és jöjjön föl! Bravo, Matyi! Bravo, öreg! Bravo, Mark! Bravo, Matyi! Ennyi, Raúl, lesatár! Gyerekek, ez lehet csak, akkor mélyen megyünk! Nem direkt volt. Tudom, de csak ez lehet. Egyből megyünk. Nem fogunk lábat keresni. Látszom, ketten vagy hárman induljatok el, egy meg már a második. Az állok ki. Gyere már! Jaj, szűkebben már, szűkebben! Gyere meg! Szép volt! Bravo! Bravo! Ne kapkodj, addiba jön a Daresz! Szép volt, Doki, bravo! Így van, még egy! Kim volt? Hát Kim pattant le! Jó, oké, jó, egyszer. Sokszor menjél, sokszor! Raúl induló! Legyen a miénk! Kezdjük el! Szél, mindig szél! Bravo, Matyi! Figyelj, mert dobja!
Gyerünk, támad! Tovább, gyere följebb! Gyere már! Gyerünk, legyen meg! Gyerünk, Raúl! Ne félj! Máté, gyerünk, gyerünk! Hát, Raúl, gyerünk tempóból, meg lesz az! Figyelj már meg! Fori, hiszed ki! Így van, bravos, Fori! Az meg Máté! Bravo, Matyi! Bravo, Matyi! Robi, nem dobod! Robi, nem dobálsz! Már ilyen sokszor azt látom, nem úgy viszik alá, hogy a izével ellövi a jobb lábával, hanem a bal kereszt. Hogy te jó szívvel! Mondom, nem tud. Maradj följebb, nem kell ennyire visszajönni, maradjon! Várj! Figyelj ezekre, mert nagyon bizonytalanok! Mindenre számíts! Fori, mennyiben vagy? Mennyi van még? Maradj föl már! Csináld meg! Maradjál már, bazzak, fasírsz alapért! Egyfolytában csak sírszol! Bocs! Szegény, most megbántottam Zoli bazzeg! Mennyit gondolsz? Hozzám se szóltam! Visszadik! Hey! Spari! Rúg már ki, légy öreg, leütközt hátulról! Ennyi, Gabi, szerintem ezt meg kell menni át. De még nem engedett meg. Itt a cukrád, Raúl,
Rami! Rami! Focizunk! Hey, Spori! Visszahúzás! Hozd mellette! A szájába tessék, és az előbb is azt csinálta, hogy tudta szívni. Hozd meg! Jó, inkább tényleg hagyjuk. Te szabálytalan volt este, hallod? Nem volt szabálytalan. Olyan fogalmatlan, bazd meg! Hát Laci, 40 éves vagy, az fogalmatlan! Ne! Hát ne idegesítsen már fel! Jó, nem, nyugi. A fogalmatlan a Pali, bazd meg! Igazad van, nem is. Nem fogok. Előre fogalmatlan, te csak észre. Pet! Robi belülre, rondom ide! Menjen vissza, Raúl! De ne oda! Hát ide le a szélére! Hol a túloldal? Az milyen? Milyen? Jobban szólni, baszd meg! Gyerünk, figyelj! Gyere, Robi, éri meg föl középre! Már tiéd lesz! Gyere! Gyere! Ez az! Mit tettünk, Spori, hol mentünk? Bravo! Nem megyünk be. Értem, hogy csak oldalra készíted, és azt mondom fel. Hát attól függ, hogyha ilyen helyzet hozzá, úgy vannak, hogy nagyon fontos, vannak egyet le kell adni. Tehát olyan nincsen, hogy valaki fog egyet, és még van kettő üres, te meg üresbe állsz, vagy én. Tehát, hogy akkor, hogyha úgy vagyunk, hogy csak egy ember lóg, akkor azt szerintem még oké. Azt területbe le kell fedni. Főleg ilyen pályán nem fogják pontot passzolni. Ruki a faszom! Ura nehéz 3000-ben játszani. Jönnek a hátul, nem tud visszafordulni. Ruki a gecivel! Ne akar! Ruki a gecivel! Húzd fel, nem, csak a biztos. Ők visszafele mozognak, hátra. Megpasszolod, nem tud mit csinálni, maximum csak opció, hogy csak te vagy, vagy pedig a tacsi. Ha lehet, de egyébként kurva jó, de mindent húzzunk vissza. Húzzunk vissza elő, már, Robi, kurva, nagyon látjuk, hogy nagyon bizonytalan. Folyamatosan pressing alá kell tenni őket, és csak hitába fognak játszani. Abból lett a gól is, Jó, bazdmeg, hogy hogy összeszaladtam. mennek a többiek. Ugyanez volt tavaly, én nem lehet, nem kurva nehéz focizni. Mi vezetünk, ezt meg kell tartani, ez egy opció van. Meg kell tartani. Semmi, nem tudnak majd itt tikitakázni, mert szar a pálya. Jó, azt meg az Szóval egyszer-kétszer mi is próbáltunk 2-3 passzolni. Ha a végén nagyon belementünk abba, hogy minden áron el kell rúgni, nyilván inkább rúgjuk, csak hogy Úgy egy kereszteket, nem kell kicsibe gondolni, ezen a pályán nem kell. abból lett a gól, hogy
Én vettem, vagy nem mondtam, hogy én vettem? Igen, te hívál. Matyi fölhívát, összeszaladtam, kiraktuk a Raúlnak. Rendben van, mikor lesz? Nem akarok veled nyúlni. Persze, Panki. Hogyan az Persze. Így megy. Így megy, hogyha néha föl kell ugrania, úgy megy, csak futni. Átveszem hétvégül a cipőjét és megnyúlni. Dani, rendben vagy. Csak fáradom. Nem baj, de még csinálod. Itt Geci, futottam fel a labdával, akkor átestem a gumis toplósba. Méterre hátrébb toplósba. Mások a futásaival megszabadítjuk őket magas. Nem én mondtam, hogy azért belütöttem, mert nehogy mások, jó, akkor szülő. Igen, és az a balback azért valami gravitásra tegyen, mert nem jó. Egyszer odaérsz, amikor jön bedominálni labda, és megelőzöd. Elmész a labdával, kettőre és megértem, hogy miért értettek le. Vagy ezen K.O. vagy nem voltatok. Mindenki állítani. Megfejeltem, ott láttam, hogy mondom. Egyszer. Tudod meg, tudod föl. Nagyon jó volt. Egyszerűen nem kell izélni. Területekben széleket, mindig csak. Gyerekek, egyszer, jó? Akkor gól, neki meg kell hozzunk a meccs. Azért egyet még nagyon adtabban még kell, akkor még De Robi akármilyen bedobásnál cseréld meg úgy, hogy röviden mindig a Mati legyen. Mindig oda dobják be a kapufa felé, tehát cseréltek meg akármilyen. Most is az volt, hogy te kimész, és pont mögé bejön, hogy szegény Maki meg ott egy magas, mert magas a határ, azt random, most a Paki hívta. Tehát az a lényeg, hogy amikor izé van, akkor a Mati van mindig előtt. Hát vagy visszatolni, és meg kell nézni a kanátot. igen, de akkor meg akkor nem jó. Kell Kereszteni bátornak egyet ötlik, és akkor azt dobja. Kizaroljanak mindig. Igen. Meg a ledobás is, amikor ilyen hosszú van, azt figyeljétek, nem, vagy bedobják izomból, vagy itt van egy piros, és megállják. Pont mindig el vagyunk csúszva. Igen, mert állítólag az edző a kapitány. De nem, tavaly meg úgy védett, hogy mezőnyjátékosból lett kapus tavaly. Emlékszel? Az volt, hogy akkor a mezőny... Hisz az, hogy mezőnyjátékos, és tavaly kapus volt ellen. Már harmadik kezdve rászoltak. Menjen onnan, nem? Leütött az avarba, de ez hogyan lehet? Kiállt december 31-ig. Egyébként azt sem értem, hogy lett itt. 32-ig. Hát itt sétálgat keresztbe a pályán. Kamilóra se jött török bájtra. Ő mit csinált vele? Azt mondták, csak te az azt Nem, azt mondták, hogy folyton szarul dobtad az NFL labdát, és már 15 éve már ordibálva meg húzanyázó szarkábíró, és akkor már ezért decemberig megállás. Lehet, hogy fenyegetően lépett fel bíró. Valószínűleg a személyiség. Ha elvileg kiállít a bíró, és egyet lépsz fel, már fenyegetően lépsz fel, az fél év. Jó, nagyon fegyelmezetten, ugyanígy. Nagyon agresszíven, nagyon fegyelmezetten. De a másik szélség sem hozhat, akivel találkoztam. Egy gyors volt legalább. De nem kell. Ott is a másik. Ez a centeres súlytalan. A jobb védő geci gyors. Igen, Ez a nagyon gyors, az a jobb védő geci. Az nagyon gyors. Lépett egyet, nem tudtam hol van. Olyan egy-két. Hát de bazzik, egy gyere lehet gyors, vagy a faszol. Rá 6 kövessen egy kicsit. Mondta a bírónak, hogy hát szög lesz gyerekek. Látod, ez a félesen benne. Arra vesz fel, nem magára. Tényleg. Diák hitelből. Jó, hogy levegünk. Robi lenni, most vannak ilyen akciók. Tényleg, lehet, hogy azt mondom, hogy valami egyik tüzemet eladtak.
Azért az kemény, akkor szóljatok már. Az M4 közvetít valahogy agyon rúgasz, hogy én voltam először szabálytalan. Azt mondta, hogy szerintem Tehát, hogy gyerek, ez szép. méteren belül lesz, azt mondta. Hány? Lehet arra. Nem volt ilyen gyors. Figyelj, mert tényleg az elmondjuk, hogy lejárt. Hát ezt mondom, nem érni. El van kívül, a keresztbe sétálgatok, mert meg áll a pályán. Hát olyankor nem lehet meg a pályán. Jó, nem az első. Ráadásul az időszakos tiltás a túllábjuk. Minden nem is sportrendezvény alatt, se lehet, és most sasszézik a pályákat. Ez a kurva is. Hát de nem lehet, nem tetszik. Vágnak nálam is hát, itt ennyiben nekünk jönnek, olyan sport, hogy kontakt sport. A sport, ez nem kontakt sport. Azt, hogy melberúgom, az is kontakt sport. Meg van káva márka, így is hátul izom, meg nyakul hátul. Nekem meg a 11-es folyamatosan a nyakamról indul. Nekem fut és abból oldal az izom. Hát igen, csak nehéz, mert akkora az ember, csak pedig a lábát. Ugye felétes sprintbe megy. Ilyenkor azokból félre, nem érem a labdát. Megpróbálod vissza, hogy halott, bazd meg. A másik azért. Ott van egy másik. Elkezdjük a meccs, azért kezdjük a mögött, kapom mögött, jó? Karesz, váltsák ki oda! Elnéztem, állj meg, bazd meg! Nem baj, Temi, nem baj! Gyere, Temi, gyere meg! Mi van? Szerettem, hogy így figyeltem. Izét vegyél fel, tesó buha! Arra van! Arra, hé! Mari! Visszapattat a pirosra! Oli olyan vakon. Anyához ne vadásszon.
Nem dumálsz! Koncentrálsz! Temi nem kell ez, Temi nem kell, menj befele! Majd a labdát kap! Ott van. Félre. Húzz fel, Robi! Azért vannak fönt ketten! Robi! Fel! Gyere be, mert nagyon dob! Magyarul! Elé, laposan! Laposan! Nem baj! Bacsi, gyere! Koncentrálj! Vezessük rá, gyerekek!
Előbb! Induljunk el, bazd meg! Ne várjuk a csodát! Akkor Raúl, menj vissza! Temi, hatosig! Kell már oda negyediknek, azt mondta, négy kell. De hogy nem mondjuk meg, mennyi kell nekünk. Bravo, Sebi! Megint ott pattog a labda! Nem hiszem, hogy nem tudjuk lereagálni! Faszom, bazd meg! Valaki tározzon már bele egyet! Bazd meg! Örni, tartsd meg! Bende, ne nélkül! Megint nem megy a már bazd meg. Ne dobsz, aki megy! Raúl! Bravo, Macsi, jó volt! Mesternek az egyik.
Tomi! Egy óra múlva a Freiburg Santa Monica. Kihúzom és oda mehet. Az mekkor lesz, én nem tudom, mi van vele az. Mi van? Nem az a, igen, az a velem is. Azért nincs olyan meccsünk, hogy mindenki jó. De legalább olyan lenne, hogy nem mondjuk csak egyen. Az a baj, hogy értem, azért szerintem igazán. Én az elmondtam, amit nem basszunk bele egyet, hogy rúgsz fel az évek a szarok. Árika, menjél hátra! Figyelj, ott megy a szélre! Menj már oda! Dávid volt! Ne menj ki! Ráadás, kifelé, igen! Bravo, József, ki! Így a bőrni! Andris, hetes. Lörni és megy a... Bejött ez ott az első szó. Igen! Hosszú nincs senki! Semmi baj, Raúl! Andris!
Nagyon könnyű. Egyszerű játék, nincs hátulpassz, nincs azért nagyobb, hogy egyvezetben nem vernek meg, jó? Születeknél. Olyad, Metsz! Fasi, támad meg fejjel! Születek meg a jó? És induljál mindig a lövőfej. Jó játék. De nem lehet itt berakni, milyen formában van. Gyere már, éljesen meg! Mondja! Csúljuk el a védelmet, és a pont ide jobbra. Vissza. Középre jöjjön a Megy le! Temi! Berakhatom bazd meg, de hát bazd meg. Gyerekek, ide, ez a meccs, ez a meccs, ez a Bruce-ról szól, de nem itt nem azt számított, hogy boxizgatok, hogy adok egy jó passz. Nem azt számított, csináltuk. Ezt látod, így direktbe kell játszani, bazd meg. Párharchoz meg, hogy keményen. Nem jó bal! Elmegy. Jön is. Domi, jobbra áll, Domi!
16-tal kicsi, nagyon hegyezik! Menj! Robi, gyere, kocog vissza, Robi! Robi, kell lesz hátul! Robi, miért álltál meg, Tomi? Te bírod? Bírod? Nem kell sorba, Domi! Jósítva megyünk! Készek, izalmasabb kívül, gyere hátrébb arcára, túlod, de hogy itt a rövid kipaszolnál. Fordulj meg! Nem megy ki. Menjél, Andris! Menjél, menjél! Gyerekek, menjetek! Andris! Tori, megütötte a játékosunkat! Tényleg a miénket, bazd meg! Andris! A játékkal foglalkozunk! Láttam, hogy csak kaptam. Hello, hello! A játékkal foglalkozunk, Andris! Jó, és akkor mi van, majd a Tori lepulja? Nyomjuk be! Előre, határa indulunk el! Egyen mozgás, Andris! Figyelj, és kifejezve! Igaza van, Tori! Területbe menjél folyamatosan! Egyszer a Raúl! Ide jön, Zsolt! Egyszer induló! Már tolj bele egy picit! Menjél, Patta! Andris, ez zárt ki! Támad! Andris, kiabálj már, hogy spicceljen bele neked egyet! Nem látja, hogy ott vagy! Beljebb, befele! És attól! Aki vissza!
Osi! Ne kergesed, mert akkor hiba van a ketten, mentek egy labdára! Passzomat, bazd meg! Hát ott látja, rúgj el, és oda szalad még elég. Andis, nem dobáld! Tartsd meg! Mennyi! Nem bántod, nem bántod! Menjél! Gyerünk, Robi, menjünk fejelni! Hello! Kettő kipattanóra visszalép! Gyere, Domi, gyere, Domi! Hey! Seri! Azzal foglalkozzál már! Menjen vissza! Vissza! Andris, fordulj! Menjél, Andris! Gyerünk! Csávi! Menjél vissza! Kapott átadott volna. Oké!
Robi, kell lesz! Gyere, Robi! Visszengedtek? Az nem volt eszem! Az nem volt Vera! Vera! Az nem volt eszem, bazd meg! Kicsi volt benn! Mit láttál? Faszom a kukás autós formádba, bazd meg! Hallod? Az hogy lehetett essen? A kicsi volt! Ne legyél már ilyen, bazd meg! Hát innen is lehetett látni, hogy mélységből megy! Te vagy a szerencsétlen, te! Köcsög, bazd meg! Hallod, ezt hogy láttad lesz? A kicsi lesen volt, a másik nem! Ja, persze! Húzogassad, bazd meg! Hát innen is lehetett látni, hogy mélységből megy! Még innen is! Nem vonalból! Gyere már be az egyik elé! Mind a kettő elfut mellette! Halló! Egyik megy, a másik elé jön, nem? Robi! Jó legyen! Ébredjünk már, nincs vége! Andris, nem fut meg! Nem fut meg! Andris! Hozz meg, nem hiszem el! Andris! Itt! Nem elfutok el 50 méter, bazd meg! Nem várod! Faszom bele, bazd meg! Ilyet megállítani, hogy ezt meg. Juhász! Rendelj vissza egyet! Elkezdték mondani, hogy fosson vissza. Nem, bazd meg, Fosi! Fosi, menj már vissza! Beleugrott a gyerek, bazd meg! Te pont olyan kurva! Jó, rendben, akkor kifele. Kifele meg. Csebi! Faszom bele, bazd. Basi, bazd meg! Bazd meg, Robi! Jaj, de szép van! Bosika! De ezzel egy kicsit pörögnél a végén!
Nem érdekel! Faszomat! Várjál! Gyerünk, gyerünk! Faszom, bazd meg! Összehozunk még egy gólt, bazd meg. Remélem nincs. Frida, szélére, gyere! Jobban rúgja semmi. Gyere, erre felé, gyere. Istenem, bazd meg. Arra lehet elmenni. Mári! Maradjál! Mári megy! Azért, hogy te kell. Gyere vissza! Gyere már! Él! Gyertek, gyere! Normális vagy te, bassz meg! Mit mondom, atyalod, nem is érdekel. Persze, hogy egész meccsen pofázni. Semmi! Most a töröd ki, légy szíves, jó? Ezt a kidobom a labdát! Most elindulok, hanem felrugom, bazd meg! Andris, menjél!
egész meccsen pofázott. UFC-ben szeretnek. Hello, hello! Szoki, ide a középpályára visszafejjel kapnak, kéne felszedni! Istenem, bazd meg! Ott a Doki! Menj át, Áron! Beveszik keresztbe, ott volt keresztbe, bazd meg, és nem hiszem el. Elős csinálj meg egyet szűkkel magadnak! Légy szíves! Egyet szűkkel, jó? Próbáld meg! Nem minden 5 méterekre! Gyere!